Tehát a redox egyensúly azt jelenti, hogy a sejteknek a funkcióiban, a működésében ezek az egyensúlyt teremtő állapotok, ezek valamilyen rendszernek az egészséges működését igénylik. Na most ez a rendszer, ez pedig egy hálózat, amit mi a Celadam teszttel in vitro, tehát szervezeten kívül meg tudunk jeleníteni. Az in vivo az a szervezeten belül, az in vitro az a szervezeten kívül. Tehát Petri csészében szokták mondani. Tehát azt jelenti, hogy a vénás vérből nyert vérszérum, az a sárgás folyadék, azt rácseppentünk egy üveglapra, és az üveglap, azok a cseppek megszáradnak, dehidratáció következik be, a víz eltávozik, és a megszáradt részben ezek a száraz anyag az úgy repedezik meg, mint a pocsolya. Na most a tudósok ezzel nem nagyon foglalkoztak, a középkorban lehetett volna diagnosztizálni a rákot. Ha valaki tudja, hogy mit kell nézni. Mert ez akkor is ugyanígy működött. Szabad szemmel ráadásul, mert egy 5 mm átmérő egy ilyen csepp. Hát csak a középkorban még nem tudták felderíteni azt, hogy mi van mögötte. Nem tudták volna felderíteni. Sőt, nem a közelkorban, még ma sem. Ma is egy laboratóriumban a szérum megszárad. Hát egyáltalán mióta veszünk vért, tehát amióta injekciós tű létezik? Hát előtte is.